Vadászati világkiállítás. Színes programokkal várják az érdeklődőket Somogyban. Óvodakezdés. Ajándékcsomagokkal segítette az EON a kicsiket. Fórum. A Balaton Sound szervezői beszélgettek a jövőbeli tervekről az amárdiakkal. Jó estét kívánok! Önök a Somogy Televízió híradóját látják. Kiállítással, koncertekkel, lovasíjász bemutatóval is várja az érdeklődőket Somogyban az Egy a természettel vadászati és természeti világkiállítás. A helyi konzorciumi partnerek 40 programelemmel és több mint 10 helyszínen kínálnak tartalmas programokat a természet iránt érdeklődőknek. Ez a Game Trófea a nemzetközi pontok alapján a ma is a világranglista 8. helyén található. A társaival együtt, a somogyi társaival együtt, összesen 3 somogyi trófea van a világranglista első 10 között. 2002. szeptemberében ejtették el ezt a gímszarvasbikát, amelynek trófeája a világ legjobbjai között van. Ezek a sikerek is mutatják a somogyi vadállomány rendkívüliségét, de a helyi vadgazdálkodás, a halászat, a hajózás, a solymászat és a lovasíjászat is helyet kap az Egy a természettel vadászati és természeti világkiállítás somogyi programjai között. Az volt a célunk, hogy a természeti értékeket, Somogy megye természeti értékeit, a szakmákon, a kultúrán, a sporton, a turizmuson keresztül mutassuk be a látogatóknak, vagy azoknak a kedves, leendő látogatóknak, akik valamilyen vonzódást éreznek a természet iránt. Ha már egy nagyon kis impulzust tudtunk adni, és a természet és az ember kapcsolatát kellően ki tudtuk bontani a programjainkkal, akár egy koncerttel is, egy folklór előadással, egy néptánc előadással, egy népzenei koncerttel, amelyek szintén nagyon kötődnek a természethez, akkor elértük a célunkat. A somogyi programok szeptember 17-e és október 17-e között várják a látogatókat. A Sefak ZRT vezette Somogyi Konzorcium a legkomplexebb, legösszetettebb, és nem csak az elmúlt évek munkáját összefoglaló, hanem a világkiállítás alatt is megtestesíti azt az erőfeszítést, amelyet majd fenntarthatóvá szeretnénk tenni. A somogyi rendezvények a Balatontól Kaposváron és a Zselicen keresztül, a Kaszói és a Lábodi térségig több mint 10 helyszínen várják majd az érdeklődőket. Minden egyes eleme, az a 40 programelem, amit itt be fognak mutatni, az tulajdonképpen csak ráerősít és kihangsúlyoz azt a munkát, ami itt helyben a konzorciumi tagok és a SEFAG vezetésével egyébként is zajlik. Az Egy a természettel vadászati és természeti világkiállítás szeptember 25-e és október 14-e között a Hung Expo 75.000 négyzetméteren várja a látogatókat, de a 3 kiemelt vidéki helyszín 60, Keszthely és Vásárosnamény is kínál tartalmas programokat. A kormány döntött a hitelmoratórium feltételekkel történő meghosszabbításáról, értesült a Világgazdaság. Úgy tudni, továbbra is kérhetik a megmaradást a nyugdíjasok, a gyermeket nevelők, azok a magánszemélyek, akiknek az előző évhez képest csökkent a keresete. Azok a vállalkozások, akiknek az árbevétele 25%-kal esett az előző évhez képest. Fontos változás, hogy a moratóriumban maradás nem lesz automatikus, ezt az igényt jelezni kell a bankok felé. Nem fogják kötelezővé tenni a távolságtartást vagy a maszkviselést az oktatási intézményekben, nyilatkozta a köznevelésért felelős államtitkár. Maruzsa Zoltán azt mondta, a járvány miatt elképzelhetők egyedi intézkedések egyes intézményekben, de a magas szintű országos átoltottság miatt egyelőre nem készül a kormány digitális átállásra. Azt is közölte, tanévkezdésig 185.000 tanuló vette fel a vakcinát, a múlt héten zárult iskolai kampányban pedig csaknem további 50.000 diák kapta meg az oltást. Országszerte 500 gyermek óvodakezdését segítette idén az EON Hungária csoport és az Ökumenikus Segélyszervezet. A felajánlásból Somogy megyében 250 gyermek részesül, az első csomagokat Kaposváron adták át. Fokrém, gyurma, festék, szapa, törcsi, ceruza, fókefe. A mai nap folyamán itt Kaposváron 40 gyermek vehette át a csomagot. Országos szinten 500 gyermeknek tudunk csomagot biztosítani, Somogy megyében ebből 250 gyermek fogja tudni átvenni az óvodás csomagját.
Minden benne van ebben a csomagban, ami egy óvodás életéhez szükséges, egy óvodai élethez, tehát a kreatív dolgoktól, ilyen, mint a színes ceruza, zsírkréta, gyúrma, rajzlap, de nyilván fontos a fogkefe, a fogkrém, a kis törölköző, amivel idén kiegészült még, hogy minden csomagba bekerült az ágynemű. Nyilván ez is nagyon fontos, mivel hát azért ott alszanak az oviban. 10 évvel ezelőtt az EON Hungária csoport és az Ökumenikus Segélyszervezet egy közös álmodott arról, hogy szeretnénk az iskolakezdést gondtalanabbá tenni a gyerekek és a szülők számára, és akkor indítottuk el az iskolakezdés együtt programot, aminek a keretében minden évben 1000 gyereket indítottunk el az iskolába egy-egy iskolakezdési csomaggal. Ennek most már 10 éve, és az utolsó 2 évben a pandémia miatt dupláztunk is, úgyhogy most már 12 000 gyerek indult el az iskolába ennek a programnak a keretében. 5 évvel ezelőtt pedig azt gondoltuk, hogy akkor a kisebb testvérekre is szeretnénk gondolni, és nekik is segíteni, és az óvodába induló gyerekek számára is elkészítettük az első csomagokat. Ennek már 5. év. Úgyhogy ebben az évben is újabb 500 gyerek kapott óvodakezdő csomagot. Úgy igyekszünk minden évben ezt a csomagot elkészíteni, hogy abban legyenek olyan praktikus dolgok, amik hosszú távon segítik a gyerekeket, például egy óvodai ágynemű, fogkefe, fogkrém, papírzsebkendő, tehát a praktikus eszközök, illetve olyan kreatív eszközök is, mint például a vízfesték vagy a színes ceruza, ami a kreatív képességeiket is segít fejleszteni a gyerekeknek. Hosszú távú megoldásokat és hosszú távú partnerségeket keresünk mindig. A jövő generációja az, akire azt gondoljuk, hogy mindenképpen érdemes a figyelmünket és a segítségünket áldozni. Most már gyakorlatilag lassan felnő az első generáció, akiket az iskolába segítettünk, és ők már a felsőoktatásban vannak. Ezek a meghatározó első napok, első hetek, amikor el tudnak a gyerekek indulni, és nem hátránnyal indulnak, hanem minden szükséges eszköz ott van náluk ahhoz, hogy a saját képességeiket fel tudják fedezni, ezek meghatározóak és hosszú távon hatnak. 3 milliárd forinttal segítette eddig a szülők munkába állását a bölcsődei támogatás, közölte az Innovációs és Technológiai Minisztérium szakállamtitkára. Bodó Sándor a távirati irodának azt mondta, már több mint 5000 bölcsödés után igényelték a havonta akár 40 000 forintos segítséget. Azok a szülők jogosultak rá, akik munkavállalóként vagy önfoglalkoztatóként munkába állnak. Csecsemőgondozási vagy gyermekgondozási díjban, gyermekgondozást segítő ellátásban, illetve gyermeknevelési támogatásban részesültek. A legfeljebb havi 40 000 forintból a családi munkahelyi vagy nem önkormányzati fenntartású bölcsödében elhelyezett kisgyermekek térítési díját lehet fedezni. Tavaly mintegy 57 004 vagy több gyermekes anya nem fizetett személyi jövedelemadót. A nagycsaládosokat segítő adómentesség 22 milliárd forintot hagyott az érintetteknél, tájékoztatott Tálai András. A pénzügyminisztérium parlamenti államtitkára hangsúlyozta, a segítség nem csak a vérszerinti gyermekek után jár. Felhívta a figyelmet, ha a gazdaság növekedése meghaladja az 5,5%-ot, akkor a gyermekes családok a jövő év elején visszakapják az idén befizetett SZIA-jukat. A jövőbeni elképzelésekről, tervekről és változtatásokról tartottak lakossági fórumot kedden este a Balatonsound szervezői Zamárdiban. A majd 2 órás eszmecserén a helyiek is elmondhatták problémáikat, észrevételeiket, amiket a szervezők fontosnak tartottak. A városban a jövő hét közepén zárul az a közvéleménykutatás, amelyben arra voltak kíváncsiak a település vezetői, hogy a lakosok fontosnak tartják-e a rendezvény megtartását a jövőben is. A szervezők azt remélik, hogy mind a lakosok, mind a városvezetés pozitívan viszonyul a Balatonsound jövőbeni megrendezéséhez is. Folyamatosak a tárgyalások Zamárdi városvezetése és a Balatonsound szervezői között a további együttműködésről.
Bár már jó néhány feltétel teljesült, a megállapodást nem írták alá. A lakossági fórumon erről is tájékoztatták az érdeklődőket. Jó néhány olyan kérés, feltétel hangzott el a városvezetői részéről, amit mindenképpen be kell építenünk a következő években. Egyrészt a bérleti díjra és a rekultivációra vonatkozóan, ami a következő 3 évre vonatkozóan majdnem 700 millió forint bevételt jelentene a városnak. Másrészt egy feltétel volt a város részéről az, hogy rövidebb legyen a fesztivál, a korábbi 5 helyett 4 napos legyen. Ezt ugyancsak vállaltuk. Illetve vállaltuk azt is, hogy korábbra, előbbre hozzuk a fesztivált, júliusi időpont helyett egy júniusi időpontra. Mindezzel együtt a városvezetés mind a 7 tagja a testületnek támogatja a fesztivál Balatonszand következő 3 éves zamárdi megrendezését. Azonban azzal a kéréssel álltak ők elő a város lakói felé, azt gondolom, hogy rendkívül korrekt módon. Kíváncsiak a véleményükre, hogy ők is egyetértenek-e azzal, hogy ezeket a feltételeket, ezt a bevételt és ezzel együtt magát az eseményt elfogadják, és szívesen látják el helyiek. A fórumon jelenlévők pozitívan nyilatkoztak arról, hogy a Balatonszand továbbra is Zamárdiban legyen megtartva. A helyiek örültek a fórumnak, ahol elmondhatták aggályaikat, észrevételeiket a szervezőknek. Zamárdi egy, ugye békeidőben azt úgy szoktam mondani, egy ilyen 2400 fős városka, mondjuk egy nyári csúcsidőben 8-10 ezer fő az, amire az infrastruktúránk tervezve van, a kukák száma, a parkolóhelyek, az útjaink, és ugye most a szervezőktől megtudtuk, hogy az egy napi szinten durván 30 ezer látogatóig el tudnak menni, ugye erre van engedélyük, azért ez nagyon nagy szám, még hogyha azt veszük, hogy mindenki, aki itt nyaralóba, itt él abban a pillanatban, az a szándnak a vendég, akkor is nagy szám, de én azt gondolom, hogy azért inkább közeltünk a 40 ezerhez lakosság számba. Ez egy 20-szoros a település normális békeidő állapotához, és ez az, amit nagyon nehezen kezelünk közösen. A városvezetés által kiküldött kérdőíveket szeptember 15-ig küldhetik vissza az zamárdiak. A szervezők abban bíznak, hogy pozitív lesz a lakosság részéről is a rendezvény értékelése, így még ebben az évben köthetnek megállapodást arról, hogy újabb 3 évre Zamárdi adjon otthont a Balatonszandnak. Kaposvár és Fonyód között is jelezni kell a leszállási szándékot a vonaton, az újítás szeptember 13-ától lép életbe. A MÁV szerint pontosabbak lesznek a járatok, és üzemanyagot takarít meg a vasúttársaság. Az intézkedés olyan megállóhelyeket érint, amelyeknél jellemzően egyes időszakokban nincs fel- vagy leszálló utas. A vonatok a feltételes megállóhelyeken minden esetben megállnak, amennyiben a peronon vonatra várakozó személy tartózkodik. Falunappal ünnepelt Gőlle és Bedekér is, a napokban van minek örülni a településeken, hiszen folyamatosak a fejlesztések. Göllében új játszótér készült, hamarosan kezdődhet az orvosi rendelő felújítása, de járdaépítés is a tervek között szerepel. Bedekéren több beruházás is megvalósult, a legjelentősebb a mintegy 160 millió forintos forrásból elkészült csapadékvízelvezető rendszer. Kemencében sültek a házi kenyerek Göllében, Vincellér Tamás vekniei a falunapi ebédhez készültek. Jelenleg a kemencében hagyományos kenyér készül, élesztős kenyér, egy része, a másik része az kovászos, és végülis a kemencének a hőmérséklete az olyan 270 és 340 fok körül van. A falu apraja nagyja összegyűlt a göllei iskola udvarán, ahol zenével, arcfestéssel, lufi hajtogatással is várták a helyieket, akiknek volt mit ünnepelni, hiszen az elmúlt években közel 100 milliós támogatás érkezett a faluba. Mint azt Vicman Mihály a térség országgyűlési képviselője beszédében kiemelte, nem csak a múltja, hanem a jelene is gazdag a településnek. Én nagyon bízom benne, hogy rövidesen elindulhat az orvosi rendelőnek a felújítása, hiszen erre már egy lenyert pályázata van az önkormányzatnak. Legalább ennyire örülök annak, hogy az elmúlt időszakban sikerült egy gyönyörű játszóteret a Magyar Falu programból kormányfinanszírozásával megvalósítanunk, vagy éppen a Hinánpusztai településrészen ugye egy közösségi térfejlesztéssel az imaház belső felújítására forrást találni. A tervek szerint rövidesen indulhat a járdaépítés, de temető korszerűsítése és orvosi eszközök beszerzésére is lehetőség nyílik Göllében. A közösség szándéka elképzelése teszi igazán fontossá a fejlesztéseket. Erről már Szajc Adrián, a megyei közgyűlés alelnöke beszélt a göllei falunapon. Kell egyszer hozzá egy kiváló közösség, ahogy itt Göllén is van,
olyan civil szervezetek, akik ezt a közösséget együtt tudják tartani, össze tudják kovácsolni, kell egy olyan közösség, aki ezekre érett, ezeken a rendezvényeken ott van, el tud menni, és ebben a közösségben aktívan részt vesz. Ez önmagában megfogalmazza azokat az igényeket, elvárásokat, ugye, amit az adott településnek a vezetése már fejlesztési elképzelésekként tud kommunikálni a döntéshozók felé, és nekünk is sokkal könnyebb a dolgunk, képviselőnek is sokkal könnyebb a dolga akkor, hogyha ezeket az elképzeléseket konkrétan meg tudjuk kapni, hogy mégis egy adott településnek mire van szüksége. Amikor az egész ország hálás szívvel néz ide, szeretettel, köszönettel, mindnyájunk kis szíve. Bedekkér is ünnepelt hétvégén. A falunapon a kondérokban 70 kg húsbor rotyogott a pörkölt. A falunapra disznópörkölt készül, tarhonyával, ami már kész van, sütkolbász és lángos. A koronavírus járvány harmadik hulláma után végre újra a falunapon találkozhattak a helyiek, mondta Bedekkér polgármestere. A tavalyi az elmaradt, és tudunk egymással találkozni. Régóta volt az, hogy így egymással összejöttünk. A falunap arra is jó alkalom, hogy a jövő terveiről beszélhessen a helyi közösség, valamint értékelje a közelmúlt sikereit, mondta köszöntőjében Vicman Mihály a térség országgyűlési képviselője, aki kiemelte, Bedekkér az elmúlt években közel 300 millió forintos kormányzati fejlesztési forráshoz jutott. Többek között a falu történetének eddig legnagyobb kormányzati támogatása az a csapadékvíz elvezető rendszer, ami 160 millió forintból segíti ezt a régóta megoldandó feladatot, a csapadékvíz elvezetését, az árkokrendszereknek a rendbetételét itt a faluban, de ezen kívül három különféle pályázattal nyertek útfelújításokra támogatásokat, a polgármesteri hivatal épületének a tetőszerkezete teljes mértékben megújult, és a temetőben a ravatalozót is fel tudták újítani. A fejlesztések is mutatják, hogy a mintegy 400 lelkes Bedekkér élni akar, és élni is tud a lehetőségekkel, emelte ki a település falunapján Vicman Mihály országgyűlési képviselő. Vadászati világkiállítás. Színes programokkal várják az érdeklődőket Somogyban. Óvodakezdés ajándékcsomagokkal segítette az EON a kicsiket. Fórum, a Balaton Sound szervezői beszélgettek a jövőbeli tervekről az Amádiakkal. A megyével kapcsolatos friss videókat a Somogy TV Facebook oldalán, illetve YouTube csatornáján nézhetik meg. Holnap is napos és derült lesz az idő, mindjárt mutatjuk a részletes időjárás jelentést. Én köszönöm a figyelmet, szép estét kívánok, viszontlátásra!